az Obsidian Vitality-ről szeretnék beszélni, amiben egy C60 nevű speciális szénmolekula van, ami a tudománynak ma az egyik legnagyobb csodája. Elképesztő módon energetizálja az érzelmi stabilitást, és a sejtekre olyan különös hatással van, hogy egérkísérletekkel igazolt, hogy az egereknek 90%-kal meghosszabbította az életét, és például 125-szörös antioxidáns értéke van ennek a molekulának a C-vitaminhoz képest, ami egy egészen döbbenetes tényező, tehát az arany obszidián szérum egy fantasztikum, és obszidián kristályon keresztül van gyakorlatilag átszűrve, átmosva ez az olaj, aminek az energetizáló hatásáról a köveket ismerők, a spiritualitásban jártas emberek nagyon jól tudják, hogy fantasztikus energiát sugároz ez a kő.